Sziasztok! Sziasztok! Ezen a héten, mint ígértük, folytatjuk csak a passzív üzletág eredményeivel, a tavalyi évével, valamint egy kitekintést teszünk a jövőre nézve, hogy mégis mire számíthatnak azok a vevők, akik a passzív optikai üzletágunk termékeiből szeretnének hálózatokat építeni. Nem csak optika. Így van, elnézést kérek. Itt azért még magába foglalja ez az üzletág a rekkeket, a struktúrált kábelezés, gyenge áramot bizonyos tekintetben. Tápellátást. És nem és mellesleg a GPON aktív eszközöket is ide soroljuk, valamint az SFP modulokat is inkább ide soroljuk, mint sem az aktív üzletághoz. Így van, így van. Vágjunk bele? Vágjunk bele. Mivel kezdjük? Kezdjük a rézzel. Kezdjük a rézzel, igen, gyenge áram. Nézzük, mit csinált mondjuk biztonságtechnika meg a struktúrált kábelezés tavaly nálunk. Hát büszkén mondjuk, hogy egy közel harmadával meg tudtuk emelni az árbevételt, struki, illetve biztonságtechnikai kábelek, még talán belevonnám a speciális bellenkábeleket is árbevétel szinten, ami azért nagy szó, mert alig jutottunk áruhoz. Igen, de itt ugye ebbe egy áremelkedés is belejátszik ebbe az mert hogyha... Ez igaz, de nem volt 30% az áremelkedés. Igen, ez tény. Tehát, hogy volt áremelkedés, sajnos lesz is, tehát erre készülni kell, hogy ez szerintem az idei év az 7 centsögémé rá fog menni az áremelkedést, ez szerintem a jövő évnek is legalább a fele, ha nem is annyira drasztikusan, reméljük. De minden mellett a mérleg másik oldala az, hogy nagyon nehezen jutottunk hozzá alapanyaghoz. Ugye nyilván itt nem csak a rézre gondolunk, bár az is nagy probléma, de tavaly konkrét probléma volt a granulátumok elérhetősége. Tehát PVC, halogénmentes anyagok nem volt, vagy kevesebb volt, ez stabilizálódott, most már van, de az ára az sajnos az fluktuál, és sajnos inkább fölfele, mint lefele. Igen, és gondolom a tavalyi év végén tapasztalható energia áremelés, az belejátszik az alapanyagok árába is. Igen, és bár a gyártók javarésze kitartott már így az év végén, hogy mondjuk januárban fog emelni, ez meg is történt, ezzel kell szintén majd számolni, a logisztikai költségek. Az is. Van, ugye ahhoz, hogy mi egy terméket vásároljunk a gyárban, nagyon sok terméknek, komponensnek kell odaérkeznie, és ezek a logisztikai áremelkedések, vagy megbízhatatlanságok, ezek azokra is sokszorosan kihatnak, amit mi csak abban fogunk érzékelni, hogy drágább a termék, vagy később lesz kész a termék. Úgyhogy, igen, és még ide is kell hozzánk jönni a raktárban, szintén drágult. Igen, egy ilyen összetettebb kábelben hányféle granulátum kell? Hát, ha részkábeleknél maradunk, akkor ott jellemzően 2 vagy 3 ami granulátum, hogy van egy az érszigeteléshez, van egy köpenynek, és vagy nincs valamilyen térkitöltő anyag. De arányaiban, ha egy keresztmetszeti képet veszünk a kábelből, nem is sújt, mert hogy nyilván a réz azt elviszi, azért ott jelentős mennyiség a műanyag. Gyenge áramnál. Nyilván, ahogy vastagodik a kvadrát, menjünk az erős áram vagy középfeszültség felé, akkor ez megy át a réznek az igen, az arányaiba, de elvágsz egy UTP kábelt, akkor oké, persze van ott valami réz, de körülötte igen sok műanyag, meg fólia felé is műanyag, ugye laminált fóliáról beszélünk, hogy... És akkor mondjuk egy kültéri feszíthető kábelnél ugye ott van nem csak rész, hanem van más acél is, ha jól értettem. Így van, acélsodronyt használunk. És az hat valamennyire az árra? Biztos, bár ennyire nem kérdeztünk bele a gyártóknál, hogy maga a sodrony mennyivel emelkedett, de nem releváns. Tehát az gyenge áramú kábelünk eladásának talán 5% a mi légkábel. Tehát, hogy ennyire nem vizsgáltuk, hogy most abból mennyi a sodrony. Ez nem olyan jelentős, de azért a hallgatóságnak az információ lehet, hogy elég sok anyagból áll össze egy kábel. Többféle fém, többféle műanyag, többféle célból vonunk be többféle műanyagot és fémet ugye ezekbe a kábelekbe, már amelyikbe melyik kell. Tehát ez nagyon összetett dolog, és hogyha még az energiaárak is belejátszanak ezeknek az előállításának az árába, akkor itt. Hát, és bár igaz, optikáknál érdekes, ez nem annyira a részkábeleknél, de a fa anyagára, a fadobok, azok hát egy nagyobb optikai dob az 100-200 kg nettó fa. És ebben én például egyszer sem gondoltam még bele, tényleg. Hát én sem, pedig nem szóltak a gyárban, hogy gond van a fadobokkal, mármint, hogy emelkedik az áruk mondjuk 40%-ot egy dobára. Nyilván ez nem fog a kábelára 40%-ot emelni, de egy 2-3-at ez is dob rajta. És összességében sok kicsi sokra megy alapon problémát okoz. Nagyon sok kicsi ráadásul. Tehát optikai kábelnél nem pár tucat komponensről beszélünk, hanem a 4-5-szöröséről.
Úgyhogy ott az még jobban érezhető, ott van aramid, amit ugye a világon kevés gyár gyárt, és a tengeren túlon van mindegyik. Ott vannak az FRP rudak, amit szintén kevés gyár gyárt, de mind a tengeren túlon. Vannak az üvegszálak, na ott tényleg rettentő sokféle anyag, mert másból készül a pászma, másból készül a köpeny. A pászmán belül ugye van egy zselé, amit szintén ide kell hozatni, vagy mert az sem ugye készül mondjuk Lengyelországba, hanem azt venni kell, még ha unión belül is, de azért azt meg kell szállítatni. Az egy vegyi laborban készül, gondolom szintén több tucat komponensből, tehát hogy ezek nagyon meg energiából. És a logisztika itt akkor nagyon sokat számít, hogyha minden a tengeren túlról jön. Mármint minden ilyen komponens, amit említettél. Hát figyelj, ha csak a fele jön tengeren túlról, és a másik fele marad európai beszerzésben, ez akkor is probléma. Persze, jelentős. Jó, de vissza a gyenge áramhoz, akkor körülbelül mit lehet elmondani a tavalyi év, hogyan viszonyult a tavalyi előttihez, és ketté részre bonthatjuk ugye a biztonságtechnikára, valamint ugye a struktúrált kábelezésre, meg mondjuk esetleg speciális kábelek. Én három felé bontanám, akkor mondjuk úgy, hogy a struktúrált kábelezésből hát egy közel 30%-kal többet adtunk el, mint tavaly előtt. Biztonságtechnikánál szintén, azt mondom, ez a bő egyharmad emelkedést elértük. A speciális kábeleknél, itt főleg a Bellen kábelekre gondolok, ott egy pici visszaesést éreztünk, de nem is jelentős, hát ezek projekt alapúak. Ezek projekt alapúak, tehát ezek valami speciális olyan Belden gyártmányú kábel, ami valamilyen, hát igazából vezérlő kábelek, vagy valami ilyesmik lehetnek. Igen. Jó, erről ennyit. Mi történt az optikai fronton? Rettentő emelkedés. És hát nem meglepő módon, ezt a tavalyi évértékelő videóban már megemlítettük, hogy 19-ben már ez elindult, mint tendencia. Az egy dolog, hogy nagyon sok dobon lévő nyers optikát adtunk el, azt is közel 2,5-szer annyit, mint tavaly előtt, de nagyon sokat, közel 10-szer annyit adtunk el az ügyfélbekötéshez szükséges termékekben. Előszerelt megoldások, és itt nem csak a Covid miatt érdekes ez, hogy az ügyfélnél, az előfizetőnél perceket töltsünk, ne ott hegezgessünk, vagdossuk a kábelt, szemeteljünk. De ez egy szemléletváltás, nem? Igen. Nagyon lassan jött Magyarországra. Nem ez volt a kívánalom. Ez bevallom, hogy 19-ben lehetett érezni, hogy valahogy így átkapcsoltak az emberek, és elkezdték azt is számolni, hogy mennyibe kerül az idő. Emberek alatt érted ügyfeleket, a kivitelezőket. Az ISP-t, aki szeret. És ott is főleg inkább a vezetőséget. Tehát aki nem csak azt nézi, hogy ki megy, megszedel, hazajön, hanem egy nap alatt mennyit megy ki, és szedel meg, és hazajön. Tehát hány ügyfelet lehet bekötni ugyanannyi egységnyi idő alatt? Ez egyébként meg értelemszerűen ugye a munkaerőnek az árára vezethető vissza. Mert hogyha a munkaerő olcsó lenne, vagy bőség lenne a munkaerőpiacon, akkor megérné olcsóbb anyaggal dolgozni. Hát ezt nagyon ki kéne számolni. A munkaerő, tehát tegyük fel, ebben az esetben szerelőpárosokról szoktunk beszélni, 2 optikus szokott kimenni, bekötni. Kell nekik egy autó, kell nekik egy szálhegesztő, kell kéziszerszámok, egy csomó mindent kell ahhoz, hogy ők tudjanak dolgozni. Ezeknek a költségét azért, ha elosztod, szerintem nagyon-nagyon sok idő kell ahhoz, hogy visszatérüljön versus egy előszerelt megoldás, ami alapból gyorsabban lehet dolgozni, tehát azt mondom, hogy egy páros legalább másfélszer, hanem 2-szer annyi ügyfelet tud bekötni ugyanannyi egységnyi idő alatt, mondjuk egy hónap alatt. Mindenki üljön le és számolja ki a saját költségeit, ebből nehéz mondani, de Magyarországon ez nagyon lassan jött be. Ez egy nyugati tendencia volt, hogy ahol ugye előbb jött elő ez a probléma, főleg ugye a munkaerő költsége. A Covid az tett rá egy lapáttal, ugye, hogy nem akartak az ügyfeleknél tölteni a szerelők időt, egyértelmű. Ez egy potenciális veszélyforrás, vagy házból házra mentek, maszk ide vagy oda, készültményt is ide vagy oda. Vannak szerszámok, azokat nem tudod mindig lefújkálni a szálhegesztődet alkohollal. De vannak ügyfeleink, akik ki is mondták, hogy sokkal több idő, főleg esetleg fönt egy oszlopon bekötni, ott hegezgetni minden egyes ügyfélnél, ahelyett, hogy csak fölmenne, létrán és bedugná, és el van felejtve, és készen van. Meg nem is kell olyan képzett munkaerő, ami megint egy olyan dolog, ami hogy munkaerő hiány esetén nem még kell problémásabb. Képzett és felszerelt munkaerő ahhoz, hogy tömegével tudjon bekötni a pereket, igen. Kis túlzással elmehetünk a régi szereld magad ADSL irányába is, ahol mindent kiküldtek postán és bekötöd. Nyilván küldenek mászót. Igen, ez egy sarkalatos példa, de hogy tényleg már ott tartunk, hogy minimális felszereléssel be lehet kötni ügyfeleket.
nagyon-nagyon gyorsan, pár perc alatt. Na jó, ez az ISP-knek ugye a pálfordulása, hogy hajlandóak voltak ezeket az megoldásokat elfogadni és meg is vásárolni, annak ellenére, hogy drágábbak anyagszinten, de összességében olcsóbbak. Meg tervezést is igényel, mert jobban kell tudni a hosszokat, mi legyen a kocsiba, hány méteres előszedett kábelek legyenek, tehát munkaigényesebb tervezés oldalról, picit költségesebb beszerzés oldalról, de summa summarum sokkal olcsóbb lesz a végeredmény. Olyan kimenetre számít így is, úgy is. És a gerinc hálózatok létrehozásához szükséges kábelek esetén mit tapasztaltunk? Tehát ott inkább szerkezetbeli váltást vettünk észre. Egyre többen állnak át akár légkábel, akár behúzó kábelek oldalán a klasszikus pásma szerkezetű optikák helyett a mikromodulósok irányába. Ez egy szokás kérdése, ki melyiket szereti jobban, mind a két szerkezetnek megvannak az előnyei, hátrányai, de ezt egyértelműen tavalyi évben vettük észre Magyarországon, legalábbis a mi ügyfélkörünkön, hogy keresik, vagy ha ajánljuk, akkor elfogadják, sőt később már utána átállnak és azt választják, a mikromodulos újabb szerkezetet, és azt kérik. Könnyebb a kábel, súlyra, megvannak mondom az előnyei, ahogy a hátrányai is, de ez például egy érdekes fordulat volt, mert régebben az ügyfeleink elzárkóztak ettől fajta szerkezettől, ez tavaly volt. És itt is arról van szó, hogy egy minőségibb termék felé fordultak, mert az hozott olyan könnyebbségeket, ami a telepítés során elsőbséget ad? Nem mondanám, hogy minőségibb, inkább más, kicsit újabb megközelítése az optikai kábel felépítéséhez. Igen, van aki azt mondja, hogy azért szereti, mert jobb neki vele dolgozni, van, aki azt mondja, azért nem szereti, mert nehezebb neki vele dolgozni. Ez szokás kérdése. Semmivel nem fog tudni többet vagy kevesebbet a kábel, kicsit más a belső felépítése. Nem mondom, ameddig eddig ellenállást éreztünk, tavaly ez megtört, és kezd inkább kiegyenlítődni a két szerkezetnek a keresettsége. Tartjuk is, és fogjuk is tartani ugyanúgy mind a két szerkezetet, aki szeretné, az kap pászmás kábelt, aki mikromodulost, az kap azt. És mi történt a lead time-okkal? Tehát, hogy mennyi idő volt az elérhetősége, akár a Strukinak, akár az optikának így tavaly? Ez kb. Egységes volt, vagy volt valami kiugró eset? A Struki, azt mondom, talán ősszel kezdett el kitolódni a szállítási határideje. Addig valahogyan, mint a gyártók, mint jobban tudták kezelni ezt a gyártást és a készletezést belőle, de egyrészt volt nyáron egy nagyon nagy tüske a Rézárban, ott szerintem mindenki megfékezte a beszerzését, és elkezdett napi szinten vásárolni, mert volt ilyen, hogy pár nap alatt 5%-ot ugrott a Rézár, aztán vissza 3-at, tehát hogy ez nagyon nehéz. És ez ugye a kereskedelmi folyamatokat is ellehetetleníti, mert nincsenek fix árak, amivel lehetne dolgozni. Nincsenek árlisták, tehát mindent egyes. Visszavonták az árlistákat. Ez tavasztól nyárig mindenki visszavont az árlistákat. Lényegében minden egyes megkeresés nekünk is, nyilván ami nem a készletten lévő termékekről beszélünk, ki kell küldjük a gyárba, ott ez valakinek fel kell dolgozni, vissza kell jönnie. Hát ez lényegében gondolom azért fejetlenséget okozott a gyártónak, főleg, hogyha arra voltak beállva, hogy árlisták alapján azért tudnak működni a disztribútorok. Ha nézd meg, bejön hozzánk egy árajánlatkérés, ami mondjuk nincs készleten, vagy projekt. Azt el kell küldenünk a gyárba, ahol valaki dolgozik vele, visszaküldi, és visszaküldjük a szélszesünknek. Tehát legalább 4 e-mailt csak mi küldünk ki vele. Tehát valakinek ez x percnyi munka per e-mail, per deal. És ez a gyártói oldalon elég nehéz ügy lehet, mert hány disztribútor van, hány speciális kérés, hány kis kérés. Meg visszakérdezés, tehát hogy ugye egy kicsit még szokott pattogni a labda is, tehát sajnos ez ott tart, hogy beérkezik hozzánk egy ajánlatkérés, és lehet, hogy napok múlva tudunk rá válaszolni. Igen. Nyilván ezt igyekszünk megoldani, de hát csodát nem tudunk mi sem, meg a gyártók se. Olyan ígéreteket kaptunk, hogy ha minden jól megy az első 4 évben, ez rendeződni fog. És valamilyen, még ha rövid érvényességű, 1 vagy 2 hónapos, de árlistáink lesznek, vagy áraink lesznek a termékekre. És így amivel lehet dolgozni. Az addig lehet tudunk dolgozni. Azt ígérhetjük, hogy 2022-ben gyorsabb lesz az ajánlatadási procedúra, mint év végén tavaly? Mindenféleképp mi elkezdtünk még tavaly beszerzés oldalon átváltoztatni procedúrákat, kommunikációs eljárásokat, főleg a gyártókkal, visszaigazolásokat, többször kérdezünk mi is rá dolgokra. Tehát ez az információ láncot próbáljuk, amennyire lehet mederben tartani, azt nem mondom, hogy feltétlenül sürgetni, de hogy jobban mederben tartani, kontrolláltabb legyen.
az információadat, mind árak, mind szállítási idők tekintetében. Egy 2-3 hónap múlva meg tudom neked mondani, és sikerült. Nehéz helyzet. Érdekes ez a tenger, amin csapkolódik ez a hajó, és elég nehéz rajta tengerészkedni. És hálát adunk az égnek, hogy nincsen még ilyen elkadály nálunk, mint időzóna eltolódás. Mert mi jellemzően európai gyártókkal tárgyalunk és beszélgetünk, minden itt van helyben, és még így is nehéz. Vagy a gyártótól a hozzánk tartó logisztikai idő sem, meg nehézségek ugye a távolsággal, amik közben jöhetnek ugye a és még így is problémás, hogy van, hogy nem találunk teherautót, logisztikai központba ragad az áru, mert nincs autó, ami Magyarországra hoz, amikor egy cseh logisztikai központból a cuccot, és hiába van visszaigazolva, ez meg fog érkezni 3 nap múlva, ez 6 nap múlva jön meg. Teherautó vezető hiány, nem is tudom mi, tehát itt azért voltak hírek tavaly és évvégén. konténerről is beszélünk, amiket ez nem érint. Tehát semmilyen nincsen, ez csak effektív szárazföldi fuvarozás unión belül. Wow. Oké, és mi a helyzet az optikai fronton? Tehát ott a szállíthatóságok hogyan voltak tavaly, meg az árak hogyan ingadoztak a tavalyi év folyamán? Ugyanaz igaz, mint az összes többi említett termékre, tehát részkábelekre, csak ott nem a réz ára mozgatta, hanem ott a műanyagok ára mozgatta a kábeleket. Ez nyilván sokkal laposabb görbében érkezett. Valójában a nagyobb problémát, ami nem feltétlenül probléma, inkább örülni kéne neki, az a kínai termékekre való büntetővám bevezetése jelentette. Aha. Hirtelen mindenki, nem mindenki, de nagyon sok mindenki európai beszerzést kezdett el preferálni. Ez nyilván érintette a mi beszállítóinkat is, a Fibrént is, a Beldent is, de azok versenytársait is. Tehát hirtelen Európában nagyon nagy megrendelés állomány. Mikor lett bevezetve ez a büntetővám? Optikai eszközök, vagy optikai kábelekre? Nyáron talán, jól nekem, vagy már... Ez csak kábeleket érintett, vagy kiegészítőket, ez szerelményeket? Kábeleket és félkész termékeket. Tehát mindent, ami nem optikai szál. Aha. Tehát az üres optikai szál azt alapanyagnak tekintik, de ezt már párszmákban gyártja le valaki, és ide akarja hozni, hogy köpenyezni, akkor az meg már sújtja vám. Aha, értem. És miért mondod, hogy ez a vevőknek jobb, hogy egy ilyen vámot bevezettek? Hát sokkal minőségi terméket fognak kapni, mert ugye Kínával azért nem tudtak sokszor az európai gyártók versenyezni, mert az állam megtámogatta, és kis tudással ára alatt tudott árulni, hát és valljuk be, nem minden esetben normális minőséget. Azt mondom minden esetben, mert aki azt mondja, hogy Kínában nem lehet jó minőséget venni, az hazudik. Tehát van lehet. Az, igen, csak nehéz. Van, pontosan. De nyilván, mint a AliExpress-es kütyük világában is, azért elárasztotta a piacot a gyengébb minőség is. Erre ez egy nagyon jó szűrő. És akkor az ügyfeleknek még ez ott előny, hogy biztosabbak lehetnek abban, hogy amit beraknak 20 éves tervezéssel a földbe, az ott biztos, hogy jó minőség lesz, és nem 5 év múlva derül ki. Ez ugyanaz igaz, mint bármilyen elektronikai eszközre. A kínai, vagy vegyük a karácsonyfa izzókat. Ugye mindenre ráírják, hogy CE, ha CE, ha nem CE, vagy földgyullad a karácsonyfa, vagy nem. Az egy európai gyártó ezt nem teszi meg, mert utolérhető, számon kérhető. Ez ilyen egyszerű. Oké, és akkor azt hiszem, mindenről beszéltünk a tavalyi évvel kapcsolatosan. Aktív eszközökről még nem, ami a passzív. Még az optikánál nem beszéltünk arról, ami várható idén. És ez egy folytatásként, hogy mivel európai gyártóknál nagyon megnövekedett az igény kábelekre, viszont alig van optikai szál, mert ugye az 5G fejlesztések, főleg a tengeren túlon még mindig folynak nagyon nagy irányba, és főleg a Corning, ugye, akinek saját szálgyártási kapacitása a világon talán legnagyobb, és egy amerikai cég természetesen oda csurgatja javarészét a szál kapacitásának, úgyhogy akinél nincs optikai szál, úgy fog járni, mint 2016-17-ben nem lesz kábel. Vagy sokkal drágábban, mert a szál az egy értékes alapanyag. Lásd réz, ugye az UTP kábeleknél. Nekünk szerencsénk van, hogy a Fibrén ugye 16-ban bekövetkezett hasonló problémákból tanulva saját szálhúzótornyot húzott föl, bőségesen el tudja látni a saját kapacitásait, és még tud külső piacokra is árulni, úgyhogy nekünk ez kikerül a képletből, tehát mint áremelési faktor sem fog szerepelni, mint időhúzó faktor sem. Hát viszont az egyéb vásárlók Fibrére zúdított igényei a helyzetből adódóan viszont áttétesen fognak ránk hatni. Hát jelenleg ott tartunk, hogy úgy, hogy a gépek 0-24-be mennek, 3-4 hónap a gyártásidő. Aha. Nyilván mi ezt kezeljük,
csomagokban rendelünk előre kábelt, próbáljuk kezelni, gondolom. backlogozunk, így van, de ugye ez az a gond, hogy ez ha nem kapunk forecastot az ügyfelektől, vagy nem jelzik előre, körül mire lesz szükségük, akkor nem tudunk alájuk foglalni, vagy alájuk rendelni valamit, akkor vagy lesz, vagy nem lesz. Igen, hát igen, ez a hiánygazdálkodásra való felkészülés, amiben egyébként az előző adásban kitértünk, hogy az ügyfeleink úgy tűnik, hogy felkészültebbek, mint voltak egy évvel korábban, tehát tavaly felkészültebbek voltak. Talán ezen a téren is fejlődés fog következni, mert máshogy nem fognak árulni. Így van, csak jellemzően passzív üzletágra ez nem volt jellemző az elmúlt 15-20 évben, hogy ezt ennyire komolyan kelljen venni. 4 hét helyett 6 hétre készült el, vagy uram, bocsán, 8 egy kábel, ez még belátható volt. De még tavaly ugyanerről a GPON eszközök ONU-jainál beszélgettünk, hogy 20 pár hetekre tudunk gyártani, most a kábeleknél beszélünk erről úgy, hogy 500 km innen van a gyár. Aha. Hát igen. Nem kifele jövünk ebből a problémából. Egyébként aktív oldalon ugyanúgy átbeszéltük, hogy nem az látszik, sőt a legrosszabb szituban vagyunk most aktív eszközelérhetőségben is az egész válság kezdete óta. Tehát... Én szerintem rá fog menni az idei évünk, és szerintem még a következő év fele. Aha. Minket, most az optikára célzok, minket biztos körül addig erősen fog sújtani, vagy jobban, mert a Fibrén már újabb bővítéseket kezdett el, de azok a gyártósorok, tehát új csarnokok, új szálhúzótornyok épülnek, azok jövő nyár hívjuk a jövő év második felében fognak termelni. Hát az még nem itt van. Az még nem itt Azt van. a kapacitást nem jövőre fogjuk eladni, amit az a gyár majd megtermel. Így van. Így van. Oké, géponozzunk egy kicsit. Ja nem, bocsánat, regszekrény, az még kimaradt. Regszekrény. A regszekrénnél ugyanaz a probléma, mint a részkábeleknél, a fémeknek a irgalmatlan ármozgása az oda vezetett, hogy szintén minden állista visszavonva egyedi árazás. Egy teljesen egyszerű 42 600x600-as szekrényre, ha éppen nincs nálunk készleten, nem tudjuk azt garantálni, hogy a múlt héten adott ár az aktuális. És az értékesítés az hogy alakult tavaly a tavaly előtthöz képest, ennek ellenére? Jelentősen nőtt, bár ez jellemzően a kültéri szekrényeknek volt köszönhető. De a kültéri optika fektetéseknek a velejárója. Így van, puskázok közben, hogy hát rettentő sokkal nőtt az eladásunk a tavaly előtti évhez képest. Tehát ott nyilván ezek jellemzően projekt alapú eladások voltak, de nem egy kimagasló ötben, hanem sok. Tehát kezdnek itt is az ügyfelek ráállni arra, hogy ezek az épasz kültéri szekrények, ezek tudják azt a minőségi szintet, és azt az egyediséget, mert ennek az a lényege, hogy mindegyiket customra varjuk, hogy megtalálják az igényüket, és lerendelik, és használják, és erre rászoktak, standardizálják, és egyre nagyobb számban viszik tőlünk. És a beltéri rekkeknél pedig mi történt? Ott egy kis csökkenés? Ott igen, ott volt egy csökkenés, na ez viszont azért adódik a elérhetőségből is. Igen, ez könnyen cserélhető termék. Tehát, így van. Fali szekrény, főleg az kész. A állószekrénynél sincsen nagy különbség, Isten berak az ember egy másikat a regszek szerve, szóval maximum esztétika. Nyilván ott is meg kell keresni minőségben, hogy az a terhelhetőség legyen. Vannak olyan kényelmi funkciói szekrénynek, hogyan hozzáférni az oldalához, vagy hogy lehet jól a hát igen, de ezek a kényelmi funkciók ezek akkor számítanak, ha lehet választani rosszabb, meg jobb termékből. Így van, meg ezek már inkább tényleg ilyen apróságok, mint egy autónál is azért, hogy de jó, ha van benne, de ha nincs, sem halunk bele. Akkor is be tudom fejezni a projektet. Ne dőljön össze a szekrény kis túlzással, és bírja el, hogy belepakolunk. Igen. Jó, és akkor az aktív vonal. A GPON, igen. A GPON. Hát az egy nagyon érdekes dolog, mert én annyit mondhatok végül is, hogy majdnem meg ötszöröztük a GPON eladásainkat OLT szinten. Hát és te most mennyi darabszámokról beszélsz, igen, mert ha árbevételben nézzük, akkor ez óriási robbanás volt fölfelé. De az is igaz, hogy mi régóta foglalkozunk GPON berendezésekkel, OLT-kel, ONU-kkal, de nem forrott még ki. Nem forrott ki nálunk. Tehát, hogy mi eladtunk néhány 10 OLT-t egy évben, de most ez máshogy néz ki. Hát most ez határozottan máshogy néz ki. Igen, tehát... meg a méretükből adódóan. Tehát az OLT piacról azt tudni kell, hogy nem a darabszám az elsődleges érdekes, hanem a portszám. Így van, a portszám. És az is látható, hogy a mostani irgalmatlan fejlesztéseknek az eredménye az, hogy jóval nagyobb sasszékat adtunk el, mint korábban
egy-egy OLT-ben. Igen, és nagy mennyiségben. Igen. És ugye ezt követte a HL-neonuk eladása is, amit most már ilyen több ezerre lehet mondani. Különböző típusukból, RF portos, nem RF portos, mesh képes, nem mesh képes, hogy ezek mennek. Igen, a HL is ugye egy eléggé unikum a piacon. Tehát én emlékszem, kim voltunk a Hollandiában a FTTH Councilon, és akkor ott nézegettünk gyártót, hogy melyik olyan gyártót akasszuk le a polcról, és vegyük be a termék kínálatba, ami egy ilyen nyílt megoldást ad, tehát többféle OLT-vel kompatibilis, mert ez már akkor is egy izgalmas terméknek tűnt, de amik voltak, igazándiból mindig az jött le, hogy sokkal drágább, mint a gyári megoldás. Sokkal drágább, mint gyári megoldás, kicsi a portfólió, és elég gyenge mögé a száport. Vedd meg és vidd el. Igen. És ehhez képest a Halni erre a piacra úgy jött be, hogy ő is egy picit azért drágább, vagy épp ugyanannyi. Ezt jól mondom? Hát melyik gyártóhoz méred? Ugye mi a Dasanholnak az Onuihoz mérjük, ott azt mondom, hogy kb. Hasonló árfeltésű. Pariban. De nem nagyon nagy az eltérés, és azt a fajta szabadságot nem nagyon sok pénz, plusz ráfordításért lehet megkapni, hogy szabadon választhatjuk, hogy melyik OLT-hez illesztjük. Ez egy Ráadásul nagyon fontos, hogy semmiféle firmware frissítés nélkül, tehát ez egy kidug, bedug. Erről csináltunk is egy videót, hogy a kábel végét dugdosod különböző OLT-kbe, és csak látod, hogy az ONU ugye nyilván leszakad a hálózatról, pár másodperc IP címet kap, és megy ezt tovább. Tehát, hogy nincs ilyen, hogy még akkor most az ügyfélhez ki kell küldeni egy firmware-t, mert a háttérbe ki kellett cserélnünk egy OLT-t. Transzparens módon megy. Tehát ez sok előnye van, az látható, hogy nem véletlenül vágtak bele, viszonylag későn egyébként az ONU gyártásba a halnisok. Mert nem, kevés az új belépő szerintem a piacon, aki kevés, valójában ezt a piac kényszerítette ki idézelve, mert az Orange, azért nem egy kicsi szolgáltató, jelezte feléjük, hogy hát nagyon jó lenne, hogyha lenne olyan onujuk, ami több OLT-vel működik, mert az Orange-on belül meg a policy volt az, hogy mindenre legyen két beszállító. Tehát, hogyha nem tudsz szállítani A OLT vendor, akkor van B OLT vendor, és az ügyeket nem lehet területileg megoldani. Milyen ügyesen csinálták. Gondolod, hogy ezt még akkor hozták meg ezt a szabályt, amikor még nem jött el az igazi probléma. Így van. És egy-két évre rájött be az a probléma, ami mondjuk a tavaly előtti, meg a tavalyi évet végig sújtotta, és ők ezt már felkészülve. Hát igen, a nagy telkók azok. Nagy telkók másképp gondolkoznak. Bizonyos tekintetben. És ez indította el, hogy legyen HL-neonó, ami működik ezzel is, azzal is. De ott tartunk, hogy ezek nem ilyen garázsban tuningoltak, hanem a Huawei, az iXL, a Dasan, a Nokia által támogatott, tehát adnak OLT-t és hozzáférést, hogy megcsinálják a HL-nisok alá a firmware-t, és hivatalosan kompatibilis legyen. Ez megint egy olyan dolog volt, amire igazából áhítoztak a hollandiai konferenciának, az FTTH Councilon a különböző panelbeszélgetéseknek a szereplői, hogy hogyan lehetne azt megoldani, hogy ne kelljen vendorlockban élni. Igen. Emlékszem rá, hogy akkor több ilyen panelbeszélgetés erről szólt, és itt most akkor tulajdonképpen egy ilyen megfejtésről beszélünk, megváltozott ez a dolog, most már nem... Igen, nekem mesélték, hogy ez nem voltam ilyen egyszerű, de maguk az OLT gyártók jöttek rá, hogy ez a jövő, muszáj beleállniuk, és utat engedni, és beengedni más ONU gyártókat, mert különben OLT eladást is fognak veszíteni. Ja. Na jó, a lényeg, hogy OLT-k és ONU tekintetében is szép volt a tavalyi év. Ami érdekesség az idei évre, hogy jelentkeznek konkrét megkeresések most már 10G-s rendszerekre, 10G ponra, tehát XG ponra a mi esetünkben. Igen, nyilván ahogy a Telekom meg a Digi is bejelentett ezeket a szolgáltatásokat, bár még tavaly láttam tévéreklámot, idén kevesebbet, hanem is sokat tévézek, de ez a jövő, tehát ez maximum 2 éven belül megjelenik, úgyhogy már a szolgáltatók kezdik tesztelgetni, és érdeklődnek a megoldás iránt. Hát biztos, hogy ez a jövő, tehát egyértelmű, mert hogy igazán a lefektetett optikai kábelek ott vannak, ki kell cserélni a két végponti eszközt. Ha minden jól megy, tavasszal nálunk lesz már itt egy teszteszköz, valamint OLT és természetesen meg ONU is, úgyhogy majd a műszakot ráeresztjük és csinálunk róla úgyis egy videót. Akkor ezzel kapcsolatban még jelentkezünk. Itt egy dolgot hagytunk még ki, ezek pedig az SFP, SFP Plus és XFP modulok. Csak nagyon röviden,
masszív növekedésen ment át, ugye ez vonatkozik még itt a passzív optikához, masszív növekedésen ment át a termékcsoport, és az érdekes, hogy a Mikrotik az kb. Megtartotta a helyét, tehát se nem nőtt, se nem veszített a jelentőségéből, pedig elég nagy számokat adunk el egyébként ebből a gyártótól ilyen modulokat. A Ubiquiti az egy elég masszív, egyharmados növekedésen ment át, ebből adjuk el a legnagyobb darabszámot immár, messze a legnagyobb darabszámot, és aki az óriási játékos, az a Fibrén megint, aki konkrétan megduplázta az eladásait tavaly. Ez szép. És már mikrotiki magasságban van. Kérdés, az miből adódik? Lehet, hogy ez a könnyebb szállíthatóságból jön, mert Lengyelországban ezek azért halomban állnak. Nem, én azt gondolom, hogy a prémium megoldásokra jobban nyitottak az emberek, mert a mikrotikhoz azok nyúlnak, akinek a legolcsóbb megoldás kell, és mikrotikük is van. Fibrénhez járnak olyan speciális szolgáltatások, meg garanciális, meg egyéb, ami a mikrotiknél, Ubiquitinél nincs. Tehát én azt gondolom, hogy meg a projektek biztos, hogy a Fibrén modult viszik inkább. Jó, röviden ennyit akartunk elmondani, szerintem elég hosszúra sikeredett, de legalább bepillantást nyerhettetek a kereskedelmet sújtó és elősegítő folyamatokra, hatásokra. Köszönjük, hogy velünk voltatok, ne felejtkezzetek el feliratkozni a csatornánkra, egy hét múlva jelentkezünk. Sziasztok! Sziasztok!